Múltkor azt kérdeztem tőletek, hogy szerintetek mi számít csalásnak a játékokban. Elég érdekes válaszok születtek, és azt éreztem, hogy próbáltátok megfogni az eszenciáját ennek a kérdésnek, úgyhogy a mai videóban, a MAKT új részében az Unibet támogatásával szedjünk össze ez alapján, a válaszok alapján egy ilyen definíciót a csalásról, és egy ilyen kategorizálást, hogy mi tartozik bele, és mi nem. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! Gold Experience írja, hogy úgy gondolom, hogy csak akkor számít valami csalásnak egy játékban, ha másokat hátráltatsz. Ha egyedül játszol és nincs kedved egy tárgyért, fegyverért, stb. Megszenvedni, mert nem találod szórakoztatónak, és ezért csalásokon keresztül megszerzed, abban semmi csalás nincs, mert a játék így lesz számodra szórakoztató, ha tényleg úgy töltöd az időt, hogy ez neked örömöt okoz. Igen, ez egy gyakori kettéválasztása a csalásnak, hogy multiplayer vagy single player, és hogy hátráltatsz-e másokat vele vagy sem. Én azt gondolom, hogy ebben a kontextusban a csalás bizonyos szinten egy kritikája is lehet a játéknak. Tehát, hogyha szar a grind, hogyha szar az alapvető mechanika, amivel meg kell szerezned valamit, és ezért inkább egy kiskapuhoz folyamodsz, akkor azzal nyilván megkönnyíted a játékodat, de hogy szerintem ez egy ilyen kritika az adott mechanizmusra, hogy az nincsen jól megcsinálva. És személy szerint mondjuk úgy szoktam ezzel lenni, hogyha egy játékban ilyennel találkozom, hogy mit tudom én, látok magam előtt egy elérhető célt, de látom azt is, hogy annyira idegesítő, vagy annyira hosszantartó grind lenne hozzá, akkor inkább ott hagyom a játékot, és hogyha mondjuk a sztori érdekel, akkor meg azt majd megnézem valahol máshol. De ugye ne felejtsük el azt, hogy rengeteg olyan játék van, ami kifejezetten a nehézségéről, meg így az ilyen grindolás, nem feltétlenül grindolásról, hanem inkább fejlődésről, tanulásról szól, mondjuk a Souls-like-okra gondolok konkrétan, ahol ez kifejezetten élvezetes. Tehát, hogy senki nem gondol bele abba, hogy mondjuk egy Souls-like játékban csalni, vagy tehát, hogy annak nincsen semmi értelme, mert hogy pont az a játék lényege, hogy ezt a fejlődést megtedd magadban. És még egy apróság, amire ki akartam térni, így a multiplayer-single player kapcsán, hogy igen, de single player játékban is szerintem lehet úgy csalni, hogy azzal másokat hátráltatsz, mégpedig a speedrunban. És a speedrun csalások azok szerintem egyértelműen csalások, mert hogy mégis, tehát a multiplayer játékról van szó, amit egyedül játszanak emberek külön-külön. Ezt tudom, hogy furán hangzik, de ezt az ilyen különbséget én meg akartam tenni. Szigren egy kicsit múltat idéz, amikor írja, hogy van az a pillanat, amikor haverokkal összejöttök két kontroller, és megy egy játék, és már annyira ideges, hogy átnyúl a te kontrolleredhez, hogy beleroncson az irányításodba, vagy amikor osztott képernyőn játszatok, ahol azért fontos, hogy tudd az ellenség pozícióját, és átless a te képernyődre. Régi szép idők, csak ezek akkoriban házon belül maradtak, kisebb-nagyobb verekedéssel. Igen, a klasszikus öreg csalások, én is emlékszem arra, amikor az ilyen mindenféle számítógépes kávézókban, ugye konkrétan még ilyen le kellett rakni ilyen falakat a számítógépek közé, hogy ne lehessen lesni. Ez mondjuk nyilván, tehát hogyha azt a definíciót nézzük, hogy másnak a hátráltatása, akkor ez abszolút benne van, szóval ez is teljesen csalásnak szerint. Mint volt ez a valamelyik kínos pillanatok videóban volt szerintem, amikor az XQC idézte föl, hogy gyerekkorában azt csinálták, hogy ők hostolták otthon a Halo szervert, amin játszottak, és egy pillanatra kihúzták a netkábelt, aztán vissza, és mindenki másnak laggolt egy akkorát, hogy ők le tudtak ölni mindenkit, de maga a szerver nem szakadt azért meg, és be is vette azokat a killeket, és így csaltak. Szóval igen, vannak ezek a régi klasszikus ilyen, nem is tudom, hogy nevezem ezeket, mechanikus csalások, vagy analóg csalások, amikor konkrétan így belenyúlsz a másiknak valahogy a videójátékába. Ánkos ír egy ilyen nagyon hosszabb elemzés, szerintem a csalás azt jelenti, amikor szembe megyünk a szabályokkal, de társadalmilag úgy tekintünk rá, hogy igazságtalan előnyt szerzünk az adott játékban egy másik játékossal szemben. Ha a csalás arra irányul, hogy mások kárán te egy kicsit jobban érezd magad, az rossz. Igen, ez oké. Viszont felvet néhány kivételt is. A csalás lehet eszköz arra is, hogy pozitívumokat szerezzünk mindenki számára, anélkül, hogy másoknak ártanánk. Rövid példák. Mint D&D kalandmester többször alkalmaztam már csalást a játékosaim tudta nélkül, hogy egy félre balanszolt harcot korrigáljak. Vagy videójátékban tárgyakat becsalni, mintán valaki egy bug miatt elveszítette a legjobb itemjeit, vagy ha otthon csalással segíted meg magad egy single player játékban, hogy lásd a sztori végét, vagy kipróbálj dolgokat kíváncsiságból. Na igen, tehát itt van egy nagyon érdekes kivétel a csaláshoz. Nekem a D&D-s példa tetszik nagyon, hogy én is nyilván szerepjátékoztam, és én is éreztem azt néha, hogy a leírt szabályokhoz képest csalok, de ugyanakkor azt ne felejtsük el, hogy a D&D-ben a kalandmester csalása az igazából nem csalás. Tehát a szabálykönyv is úgy van leírva, hogy
ezek csak javaslatok arra, hogy irányítsd a szabályokat, de a végső szabályokat végső soron a kalandmester hozza ott az asztalnál. Tehát, hogyha te újraírsz egy bármilyen harcot, mert az nem volt elég jól balanszolva, az igazából nem csalás, még a leírt szabályok szerint sem. De erről nekem az jut eszembe, amit pont most hoztam föl az idegesítő játékmechanikák videóban, amikor maga a játék csal. Tehát amikor a GTA csal, az kicsit olyan, mint amikor a kalandmester csal, amikor egy olyat csinál a játék, amire a korábban bemutatott dolgok alapján nem kéne, hogy képes legyen, az is csalás, hogy egy kicsit megpróbálja balanszolni a játékot, de azért játékosként amúgy csalásnak éled meg. Főleg, hogyha feltűnő. Ha észre se veszed, akkor nyilván nem. És nyilván ott van az a helyzet, amit még felsorol, hogy amikor megpróbálsz visszaszerezni egy tárgyat, amit a játék hibájából vesztettél el. Hát itt nyilvánvalóan nincs annyira csalás, vagy mármint egyértelműen nem ártasz senkinek, sőt igazából csak helyreállítasz egy hibát, amit a játék okozott, de mégis a felhasználói elvekkel vagy szabályokkal szembe megy, tehát hogy egy bizonyos papírforma szerint csalásnak minősül. És amúgy tök érdekes, hogy ez a papírforma szerintem nagyon fontos, mert például a mindenféle játékfejlesztők a csalás készítőket ezzel akarják amúgy ellehetetleníteni. Tehát ez a jogi útja, hogy van egy felhasználási feltételei a játéknak, és aki ezzel szembe menően használja a játékot, az csaló, és akár még törvényszegő is. Benni hozott fel egy nagyon érdekes témát, úgy gondolom, egy bizonyos szinten már csalásnak számít, ha az adott játékban olyan előnyökhöz jutunk pénzért, melyeket nem lehet feloldani erőfeszítéssel és játszott órával. Például prémium karakterek, squadok, vagy fegyverek, skillek, stb. Nagyon érdekes kérdés elmenni abba az irányba, hogy a pay to win játékok és a pay to win eszközökkel való élés az mennyire számít csalásnak. Mert hogy tény, hogy a játék szabályai szerint, tehát a fejlesztők által állított szabályok szerint legális, sőt hát nyilván általuk egy kívánatos helyzet a fizetett előnyökhöz nyúlni. De mégis egy olyan játékosként, aki megpróbálsz ingyenesen játszani, ahhoz képest egy kicsit csalásnak tűnik, nem? Olyan, mint hogyha lenne két játék. Tehát van a játéknak a fizetős része, meg az ingyenes része, és hogy már hogyha van, tehát hogyha ilyen freemium játékról beszélünk, és akkor az ingyenes rész az olyan, mint hogyha abban az ingyenes játékban a fizetős játékosok csalók lennének. A fizetős játékosok számára, meg az ingyenes játékosok az ilyen, nem tudom, csórók, vagy nem tudom, hogy kezelik. De hogy közben meg egy kicsit, ha kompetitívebb egy ilyen pay-to-win játék, akkor kicsit olyan a pay-to-win eszközökkel való élés, mint az olimpián a doping, tudod? Tehát, hogy így mindenki tudja, hogy majdnem minden sportoló szarrá dopingolja magát az olimpián, és ezért, hogyha te tisztességesen akarsz játszani, akkor hát eldöntheted, hogy vagy nem tudsz érvényesülni, vagy te is dopingolni fogsz. És egy kicsit ilyennek érződik ez a pay to win, annak ellenére, hogy nyilván tehát a játékfejlesztői támogatják ezt. Szóval nem is tudom, tényleg érdekes ilyen szürke zónája a csalásnak ez a pay to win, mert egy kicsit olyan, mint hogyha egy ilyen intézményesített csalás lenne bizonyos szinten. D-World írja, hogy szerintem az is sokszor csalás, hogy egy játékos, főleg egy multiplayer gameben, ahol fontos a felfedezés, előre megnézi a térképet, így szerezve előnyt, például a titkos helyekhez vagy jobb lootokhoz. Ugyanígy az is szerintem egyfajta csalás, amikor egy videósnál megnézi, mi a legjobb, legerősebb felszerelés, és csak azt szerzi meg, míg más akár napokat töl bele a kísérletezésbe. Nyilván, hogyha amúgy egy térképet előre megnézni nem lehet, és ő valahogy valamilyen online eszközön keresztül előre megnézi, tehát például, mint én, amikor egy Minecraft szervernek a világ seedjét beírod egy ilyen térképnézegetőbe, és akkor megnézed, hol van előre a stronghold, az nyilván csalás, de egy olyan multiplayer játékban, ahol a térképet megnézni lehet előre, akkor pusztán stratégiázni, az szerintem nem csalás, hanem az egyszerűen több idő belefektetése a játékba, és ezért előny. Nyilván előny, csak azt akarom mondani, hogy nem minden előny igazságtalan. És aztán érdekes, hogy a komment második felében meg pont azt írja, hogy az, aki mondjuk felhasznál egy ilyen, tehát másoknak a strategizálását felhasználja a saját előnyére, az csalás, és hogy ezt csak
hogy is mondjam, szóló stratégiázással lehetne elérni, ezzel egyáltalán nem értek egyet. Tehát, hogy van egy csomó játék, ahol hagyománya van nagyon a build craftingnak, ugye ezt így szoktuk hívni azt, amikor van lehetőséged egy karaktert nagyon sokféleképpen felépíteni, és az emberek nagyon szeretik azt a részét a játékmenetnek, hogy kipróbálják ezeket a rengeteg variációt, és megnézik, mi az, ami működik, és kísérletezgetnek. Én erre inkább úgy tekintek, mint egy kiegészítő része a játéknak, ami önmagában az eredménye hozzátehet a fő részéhez a játéknak. Most nyilván főleg a Destiny van a fejemben, ahol ugye nagyon a build crafting abban iszonyú sok lehetőség van, mert nagyon sokféle dologból rakhatod össze az adott karaktert, amivel játszol. De én azt gondolom, hogy ez inkább olyan, mint egy sidequest a játékban. Van, aki megcsinálja ezt a sidequestet, és azért, mert szereti önmagában a folyamatát ennek a kísérletezgetésnek, de szerintem az, hogyha valakinek ehhez nincs kedve, és csak megnézi, hogy mi a legjobb, az nem egy illegális előny, vagy az nem egy igazságtalan előny. Úgyhogy én azt egyáltalán nem érzem csalásnak. András ír a verekedős játék közösségekről, ahol régóta tartó vita az all-button kontrollerek használata a klasszikus arcade stickekkel szemben. Egy olyan e-sportról beszélünk, ahol rendkívül fontos, hogy milyen execution skill-ekkel rendelkezik egy versenyző. Ha valaki megtanul játszani ezekkel a kontrollerekkel, akkor valóban lesznek olyan inputok, amiket könnyebben és gyorsabban tud beadni. Egyértelmű statisztikai előnnyel jár az ilyenek használata. Másik oldalról viszont nem tilthatja be ezeket az irányítókat, mert avval rengeteg ember zárnának ki a versenyekből. Aki több ezer játékórát töltött egy ilyen kontrollerrel, annak nem reszetelhetik az egész izommemóriáját azzal, hogy rákényszerítik egy olyan irányító használatára, amit nem ismer. Ez olyan lenne, mint adnál egy hegedűt egy gitárosnak, és elvárnád, hogy profi hegedűsökkel versenyezzen. Személy szerint én ezt kb. Annyira tartom csalásnak, mint azt, amikor kosárlabdában valaki 10 centivel magasabb az ellenfelénél, vagy amikor egy vívó balkezes, viszont egy eléggé megosztó téma, ezért említettem meg. Nagyon érdekes téma. Ugye a verekedős játékokban van ez a kétfajta kontroller, az egyik, ahol így teljesen ki vannak szórva az összes gomb egy helyre, a másik meg a normál kontroller, amivel az átlag halandók is játszanak. Eredetileg amúgy ez a teljesen szétszórt kontroller amúgy kifejezetten arra jött, hogy ne legyen olyan kényelmetlen sokáig játszani a normál kontrollerekkel, plusz ugye a mozgássérülteknek, tehát azok, akiknek nem működnek ugyanúgy az ujjai, mint az egészséges embereknek, hogy ők is tudjanak ugyanúgy teljes értékű játékot játszani. Aztán rájöttek az emberek arra, hogy a verekedős játékokban, ahol ugye nagyon gyorsan kell lenyomni, nagyon precíz billentyű kombinációkat, annál kifejezetten jól működnek ezek a kontrollerek, és ezeknek a kontrollereknek iszonyú piaca lett a verekedős játékokban, és gyakorlatilag, hogyha ma megnézel bármilyen verekedős játéknak az e-sport versenyét, a legnagyobb profik mind ilyen kontrollereket használnak, nem pedig az alapkontrollereket, ami ugye lehet a legtöbb játéknál megismert, tehát a sima konzolkontroller, vagy ugye ezek a még régebbi ilyen arcade kontrollerek. És én nem is azzal hasonlítanám ezt a helyzetet, amit leírsz, hogy a kosárlabdában valaki magasabb-e vagy sem, hanem mondjuk inkább azzal, hogy ha a kosárlabdában mondjuk a profi NBA-sek milyen cipőt használnak és milyen labdával játszanak. Ja, mondjuk nyilván a labda az mindenki számára ugyanolyan, szóval nem előny az egyik csapatnak a másikkal szemben, de hogy érted, hogyha hirtelen rá lennének kényszerítve azzal, hogy mindenki ugyanazt a megfizethető cipőt és ugyanazt a megfizethető, mint Tesco-s labdával kéne játszani, akkor azért sok mindent át kéne gondolni a profi versenyeken is. De nyilván igen, érdekes ez a kérdés, csak egy kicsit azt is érzem, hogy tárgytalan, mert mondom, ezek a fajta kontrollerek annyira leuralták az egész e-sport színterét a verekedős játékoknak, hogy nincs is értelme, tehát nincs is olyan játékos, aki nem ilyennel játszik, hogyha megnézel egy ilyen profi e-sport közvetítést, és gyakorlatilag ez az etalon, és mindenkinek ezzel kell játszania, ha érvényesülni akar. Nekem erről az jut eszembe, hogy az egy kicsit ilyen csalásszerű helyzet volt az Old School RuneScape-ben. Volt egy olyan játékmechanika, ami eredendően egy glitch volt, egy exploit, egy játékhibának a kihasználása előnyszerzésre. Nagyon leegyszerűsítve, ugye az Old School RuneScape-ben többféle mágia van, az egyik az ilyen ima mágia, ami gyakorlatilag úgy néz ki, hogy vannak ilyen pontok, ami kb. Mint a mana pont, és ha használod ezeket az imákat, akkor csökken ez a pont, és amikor elfogy, akkor már nem használhatod tovább. Ezek mind ilyen aura mágiák. És ezek között vannak mindenféle védelmező, immunissá tévő spellek is, és nyilván ezek a használata baromi nagy előnyt ad a bosszokkal szemben, de limitálva van, hogy meddig használhatod, amíg el nem fogynak a pontjaid.
És rájöttek arra a játékosok, hogyha megfelelő 110 BPM-es intervallumban kibekapcsolgatják ezeket a varázslatokat, akkor ugyanannyi pontot sokkal hosszabb időre eloszthatnak, úgy, hogy közben a védelmet ugyanúgy megkapják 100%-osan. Ez gyakorlatilag mondhatjuk úgy, hogy egy csalás, tehát tényleg ez egy glitch volt, mert a játék tikkjeit manipulálták úgy, hogy ez lehetővé váljon. Viszont ez annyira elterjedt stratégiává vált, hogy már a RuneScape-nek a fejlesztői nem tekintenek rá csalásként, hanem egy magasabb szintű játékos skillként tekintenek rá, és az új bossokat már mind úgy tervezik, hogy enélkül gyakorlatilag le se tudnánk győzni őket. És akkor felmerül ez a kérdés, hogy nyilván, amikor felbukkant a prayer flicking, akkor mondhatjuk, hogy az csalás volt, de mára, amikor már a játékfejlesztői is ennek tudatában terveznek, akkor még mindig csalás. És itt merül fel bennem az a kérdés, hogy a verekedős játékok fejlesztői, ők vajon, amikor fejlesztik a játékokat, akkor figyelembe veszik-e azt, hogy a professzionális szintéren ilyen kontrollerekkel játszanak majd? Tehát, hogy ilyen kontrollerekkel tesztelik-e a játékot, vagy csak a hagyományos kontroller megoldásokkal? Mert szerintem ez a kérdés. És hogyha figyelembe veszik az új kontrollereket, akkor az már nem számít szerintem csalásnak. Szilárd beszél megint ugye az exploitokról. Ő azt szerettem felhozni, mert annyira megosztott a téma, és szinte ugyanolyan büntetéseket szabnak királyuk, mint a cheatekre, pedig ez nem külső program használatával érhető el. Én nem használom az exploitokat, de tudatában vagyok, hogy lehet előidézni például a Helldivers 2 végtelen gránát. Az, hogy végleges bant adnak egyes esetekben az exploit miatt, az felháborító, nem a játékos dolga a hibák kijavítása. Na igen, az előbb már ugye beszéltem a RuneScape-ben is, gyakorlatilag egy exploit volt, tehát amikor a játékban benne marad egy olyan hiba gyakorlatilag, amivel vissza tud élni a játékos, és egy nem a fejlesztők eredeti szándéka szerint való működést előidézni egy játékban, hogyha ilyen nagyon körmönfonton akarom megfogalmazni. Én azt gondolom, hogy ez abból a szempontból minősülhet csalásnak, hogyha tényleg szembe megy a játék szellemével. Tehát ez olyan kicsit, mint a jogi kiskapuk helyzete. Tehát vannak azok a jogi kiskapuk, ahol a törvény betű szerinti szövege szerint valami legális, de közben nyilvánvalóan érződik mondjuk a jogalkotó akarata is azzal szembe megy, és akkor az rossz hiszemű értelmezése a törvénynek, és tudod, így mindenki fejében benne van, hogy oké, igen, a törvény betűje szerint ez legális, de mindenki szerint illegális. Egy kicsit szerintem az exploitok is ilyenek. Tehát, hogyha belegondolsz abba, hogy a fejlesztő akarata szerint tudnod kéne-e így játszani, vagy sem, nyilvánvalóan nem, tehát a fejlesztő nem akarta, hogy te így játszhass vele, csak nem sikerült megtalálniuk azt a módot, hogy hogyan kapcsolják ki azt a bugot, ami ezt lehetővé teszi. Én azt gondolom, hogy nyilván ez megint csak visszaélés a felhasználói feltételekkel, szóval csalásnak minősül. És aztán megint mondom, pont ebből a RuneScape-es esetből tanulva, idővel viszont szerintem, hogyha a fejlesztőnek a hozzáállása megváltozik hozzá, akkor ez viszont átalakulhat. Tehát mondom, a prayer flicking eredetileg még csalás volt gyakorlatilag, de aztán szimplán stratégiává vált. És egy tök jó, gyakorlatilag a bugnak a kihasználása egy extra mechanikát adott a játékhoz, amit hát meg kell tanulnod, hogyha magas szinten akarsz játszani. András megint ír ugye a multiplayer, tehát a szokásos köröket, meg még az exploitokat is kitér, ezt most nem akarom elolvasni, viszont a végét a kommentjének egy másik ilyen, ami érdekes, az a billentyűzetbe épített makró parancsok, amik szinte nem észrevehetők és kiszúrhatók. Szerintem ez is csalás, mert olyan előnyhöz juttatja a használóját, amit nem élvezhet mindenki. Igen. A verekedős játékokban ezek a szétterített kontrollerek, hogyha mind a két fél ilyennel játszik, az nyilván ott nem érzed annyira a csalást, mert mind a ketten ugyanazon az eszközön játszanak. No de, amikor a billentyűzetedben vannak a makrók, és bonyolult, több billentyű lenyomásával járó parancsokat te egyetlen gombra tudsz lecserélni, az viszont szerintem már olyan igazságtalan külső eszköz használatával létrejövő előny, ami bizony csalásnak minősül. Nem véletlenül amúgy sok játék tiltja is az ilyen makrók használatát. Hogy egy konkrét példát mondjak, a Helldivers 2-ben ugye az űrhajóból lehívható dolgokat egy ilyen hosszú, több nyíl lenyomásából álló parancsal tudod megoldani. Na most, aki ezt leegyszerűsíti, és mondjuk egy Stream Decken nyomkodja a gombokat, hogy ennyi gombnyomással lehívja, az nyilvánvalóan csalás a többiekkel szemben, még akkor is, hogyha ez egy co-op játék, szóval igazából mindenki részesül az előnyökből, akkor is szerintem szembe megy annyira a játék szellemiségével, hogy
egy tök hülye visszaélés. És akkor mondjuk nézzük azt, hogy mondjuk nem is csak feltétlenül a makrók, hanem az analóg billentyűzetek. Nem tudom, ismeritek-e Virtual-t, azt hiszem az egyik csalós részben amúgy említettem ezt az esetét, ugye Trackmaniát játszik, és ott azt sokan szokták kontrollerrel játszani, a Trackmaniát szinte senki nem játsz a kormánnyal, de kontrollerrel és billentyűzettel szokták játszani, és ugye kontrollerben van az a jelenség, hogyha a sticket nem fordítod el teljesen, akkor nem egy 100%-os jobbra parancsot küld a játéknak, hanem csak egy kisebb százalékot. Na és most, ennek a hasonlóságára csináltak analóg billentyűzeteket, ahol a billentyűvel megcsináltad ugyanezt, hogyha csak félig nyomod le, az mondjuk 50%-os lenyomás jelet küld a játéknak, és ugye a Trackmania tudja értelmezni ezeket a jeleket, tehát ott használtuk ezek az analóg billentyűzetek. Na most, amit Virtual csinált, az, hogy ő egy makrót rakott a billentyűzetére, hogy mindegy, hogy nyomja le a billentyűt, az mindenképpen mondjuk 70%-nak érzékelje, vagy 30 akárhány százaléknak. És ugye a Trackmania úgy működik, hogy ha feltöltesz egy pályát, az csak akkor teheted publikussá, hogy mások is játszanak rajta, ha te is végigjátszottad legalább egyszer. Tehát nem csinálhatsz lehetetlenül nehéz pályát, neked tudnod kell végigmenni rajta, mint a Mario Makerben például. És ugye a Virtual csinált egy ilyen pályát, és csinált egy versenyt ebből, egy pénzjutalommal rendelkező versenyt, hogy ki tud végigmenni az ő pályáján, és aztán egy ponton kiderült, hogy Virtual is csak úgy tud végigmenni a saját pályáján, hogyha ezt az analóg billentyűzet makrót használja, tehát hogy mindig fixen bizonyos százalékkal kanyarodik, mert voltak olyan kanyarok és voltak olyan ugratások, amit csak így lehet megcsinálni. És meg is vádolták sokan, hogy ez viszont tényleg olyan igazságtalan előny, amire nincs lehetőséged, hogyha nincs analóg billentyűzeted, vagy hogyha nincsen olyan makród, ami az analóg billentyűzet jelét, a százalékos jelet tudja továbbítani. Nyilván itt, tehát annak ellenére, hogy ezek alapvetően legális eszközök, tehát hogy nagyon sok billentyűzetben van, szerintem pontosan ugyanannyira számít csalásnak, mint mondjuk egy ilyen aimot adó Krónusznak a használata. Mert egy külső eszköz igazságtalan előnye. Na de, nézzük akkor miket gyűjtöttünk össze, ez nem mondom, hogy egy fix végleges definíció egyáltalán, de talán egy ilyen kategória keretrendszer, ami segít bekategorizálni, hogyha gondolkozunk valamiről, hogy az csalás-e vagy sem. Tehát, külső szoftveres vagy hardveres eszközzel érsz el olyan előnyt, amit a fejlesztők nem tettek lehetővé. Ez nyilvánvaló csalás, ide beletartozik az összes szoftveres csalás, a VH, az AIM, a mit tudom én, meg az olyan hardveresek, mint mondjuk a Krónusz, meg hasonló eszközök használata. Belső problémákat használsz ki, amik a fejlesztők hibájából maradtak bent, és használata szembe megy a játék szellemével. Tehát nyilván megint arról beszélünk, hogy ez, amit most sokat beszélünk, az a RuneScape-es prayer flicking. Tehát, hogyha nyilvánvalóan szembe megy a játék szellemével, akkor az egy olyan exploit, ami szerintem csalásnak minősül, és ezen nem kell többen gondolkodni. De, és egy kitétel, csak akkor számít igazán csalásnak, ha ezzel más játékosokat hozol hátrányba, vagy pontosabban, ha más játékosokkal szemben kerülsz előnybe, függetlenül attól, hogy a játék maga multiplayer vagy single player versenyben is ugye kerülhetsz előnybe. Nyilván ez a kitétel a speedrun csalásokra vonatkozik, tehát van egy rankás olyan speedrun csalás, amivel gyakorlatilag single playerben csalsz, de valójában egy versenyben kerülsz előnybe és hozol másokat hátrányba. És nem számít csalásnak az, ha mások által létrehozott stratégiát alkalmazol. Tehát én azt gondolom, hogy egyfajta mentális előmunkát felhasználni mások által, az semmiképpen sem csalás. Az legfeljebb a tanulási folyamatnak a lerövidítése, ha te abból a stratégiából tudsz profitálni és előnyt szerezni, azt nem gondolom én igazságtalannak vagy illegálisnak. Vagy játékokba beépített segítő lehetőségeket, vagy exploitokat használsz, amennyiben más játékossal való versenyben nem kerülsz előrébb. Tehát érted, hogyha mondjuk megegyeztek a versenytársaiddal, hogy glitchekkel versenyeztek egy speedrunban, ha mindenkinek van hozzáférése ugyanahoz a glitchhez, akkor az mindjárt nem számít szerintem exploitnak. Tehát nem véletlenül van az, hogy a speedrunokban van egy külön kategória a glitches speedrunokra és a glitchmentes speedrunokra. Azért, mert nyilván, tehát aki glitcheket használ, ne versenyezzen olyanokkal, akik kimondottan nem is akarnak használni, de azért lehessen már, érted? És a végén én ott még nem tartok amúgy, hogy szerintem a Pay to Win-t egyértelműen csalásnak minősítsem, ez egy szürke zóna, ezt kifejtettem, ezt nem fogom még egyszer jobban kifejteni. És a következő epizódban arra fogom keresni a választ, és erre írjatok kommenteket lent, hogyha
egyetlen kérdést tehetnél fel egy videójáték szereplőjének, akkor mi lenne az a kérdés? Hagyd a válaszod a kommentben len, és én összeszedem a következő maktrészben. Mint mindig most is sokat segít, hogyha lájkoltok, kommenteltek, feliratkoztok, követtek mindenféle egyéb helyeken, TikTokon, Threads-en, Instán, stb. Várok titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.